A legjobbtól tanultam, hogyan kell szeretni, ragaszkodni tiszta szívvel, s a végsőkig harcolni, és ha erőlvesztve a földre zuhannék, menjek, csak menjek tovább büszkén. Óva intett mindig, hogy csak az Isten útját járjam, csak így kerülhetem ki én a nagy tragédiákat. Néha szigorú volt velem, akkor nem értettem én, de hasznossá vált minden, már a tanításba ér. Köszönöm én neked, hogy megtanítottál, hogy sírni nem szabad, még akkor sem, ha fáj. Köszönöm én neked, hogy ember lettem én, és ha el is botlottam, te mindig felsegítettél. Köszönöm én, hogy melletted felnőtté váltam, és gyerek szívvel a próbákat kiálltam, és a fiam lesz, úgy nevelem, mint te engem. Az Isten áldjon minden lépésedben. Megtanultam azt is, hogyan kell megbocsátani, mikor a harag a szívemben kezd el uralkodni, és a bosszúállás joga csak az egy Istené, és megítéltetnek a legvégén. Megtanultam átérezni a te